Nyár elején volt egy rendezvényünk, Minden sport mindenkié címmel tartottunk egy jótékonysági evezést, egybekötve egy árveréssel. Szerettünk volna gyűjtést szervezni a Magyar Szervátültetettek Szövetsége javára, és ezen a rendezvényen keresztül megmutatni, hogy épp és sérült sportolók is össze tudnak fogni egymással, és más segítő szervezeteknek segíteni. Én nagyon élveztem az evezős eseményt is, mert én nagyon nagyra tartom a parasportolókat. Szerintem egy hatalmas dolog, hogy ők képesek ugyanolyan teljesítményeket elérni, mint akár egy év sportoló. Jó volt megismerni azt az ényüket, ami a kamera mögött is ült, tehát hogy ők valójában. Nyilvániban ez így tök jó volt erre az a rendezvény. Remélem, hogy még jobban meg tudom ismerni őket. A jótékonysági licitet a Tigra Kft. Nyerte 500 ezer forint felajánlásával. Ezzel együtt elnyerte a lehetőségét, hogy együtt vacsorázzon a négy sportolóval. Szerintem egy nagyon kedves gesztus a Tigra Kft-től, hogy felajánlották a vacsora est lehetőségét egy sportolónak. És ugye egy szervezőtetett sportoló kapta meg, az Ádám, és én nagyon kíváncsi vagyok rá, nem találkoztam még vele. Nekem mindenféleképpen hatalmas motivációt fog adni az, hogy köztük lehetek például ezzel a mai vacsora keretén belül. Hiszen amióta leállt a vesém, azóta egy kicsit magam alatt voltam, ez egy másfél éve történt az, hogy a beültetett szerv, amit kaptam, a sajnos elfáradt, mondjuk azt. Azért fontos az egészség, mert hát sajnos mi emberek, vagyis hát én igazából magamból kiindulva, el tudjuk felejteni azt, hogy milyen fontos igazából, mert ha mondjuk van egy sérülésed, és nincs meg mondjuk az egészség, mint mondjuk előtte, akkor tudod észrevenni igazából, hogy igazából mennyire is sokat számít az, ami pénzben nem tudsz megvenni. Ilyen közegben lenni, akiken látom, hogy minden nap küzdenek, hiszen néztem őket folyamatosan a tévében, és látom, hogy küzdenek, akarnak, mennek előre folyamatosan, az embernek mindig egy olyan pluszt ad, ami kell a hétköznapokon, hogy tovább tud lendülni a szürkeségeken.